Üdvözöllek, Cservenka Béla vagyok. Csináld magad keresőoptimalizálás könyv írója. Kíváncsi vagy, hogy mi az a keresőoptimalizálás. Keresőoptimalizálással elérheted, hogyha van egy weboldalad, azzal valamely keresőszóra, kifejezésre a Google találati listájában az első 10 hely közé is kerülhetsz. Ebben óriási üzleti potenciál mutatkozik. De most nem a kereső optimalizálásról szeretnék neked beszélni, hanem arról, hogy hogyan tudsz létrehozni egy weboldalt körülbelül 5 perc alatt, tökéletesen ingyen, amit utána már optimalizálhatsz. Nincs más dolgod, mint beütni ezt a címet, letöltöd a zip fájlt, kitömöríted, majd egy FTP szerveren keresztül feltöltöd a kitömörített zip fájlt, pontosabban mappát, ami így néz ki. Kiválasztod belőle a wp-config sample php fájlt, és a kedvenc szövegszerkesztődbe, nem Wordbe, mondjuk Notepadban. Szépen fogod, és kicseréled benne az adatbázis nevet, amit a tárhelyszolgáltatót fog neked megadni, akár ingyenes tárhelyszolgáltató szerverre is egyébként feltölthető a WordPress. MySQL felhasználónevet és jelszavat kell még megadnod. Elmented a fájlodat, majd át kell nevezned, a sample részt kitörlöd, és ennyi. Majd fogod, és a teljes tartalmát a mappának feltöltöd a weboldalad szerverére. Ha a gyökérkönyvtárba szeretnéd, tehát a valami.hu alá, akkor oda töltöd fel, ha esetleg egy plusz mappát hoztál neki létre, például almappát, mint például elnevezted WordPressnek, mint ahogy itt nálam is látszik, vagy esetleg simán csak blognak nevezted el, oda egyszerűen fogod és felhúzod, átmásolod. Amikor föltelepült, ez itt már nekem a szerverem van fönt, semmi más dolgod nincsen, mint a saját weboldalad nevét, tehát ahová feltöltötted, azt az URL-t begépeled a kedvenc böngésződnek a címsorába, mint ahogy például az enyém a wordpress.hungarianseo.com, ez itt a fő URL, és a mögé írod, hogy per wp-admin per install php. Itt ki kell töltened a WordPress telepítési segédlet, én ezt a címet adtam a blogomnak, illetve meg kell adnod az e-mail címedet, amivel kommunikál veled a blog. Majd rákattintasz a WordPress telepítésére, és már is fent van a weboldalad. Be kell jelentkezned a felhasználó neveddel és a jelszavaddal. A jelszót jól jegyezd meg, mert ez egy véletlenszerűen generált jelszó, de erre felhívja a program is a figyelmedet. Így néz ki tehát a WordPress kezelőfelülete, azaz adminisztrációs felülete. A weboldalamról letöltött WordPress telepítőcsomag abban különbözik a többi máshonnan letölthető telepítőcsomagtól, hogy tartalmaz egy plusz bővítményt, egy plusz plugint, ami a CForms űrlapkészítő plugin. Ehhez, hogy bekapcsold, tehát hogy működésbe hozd ezt a plugint, bővítmények menüpontra kell kattintanod, majd a bekapcsol gombra. Mint látod, itt alul meg is jelent a CForms plugin menüpontja. Erre, ha rákattintasz, láthatod, hogy hogyan is néz ki egy alap űrlap. Hozzáadhatsz egy új mezőt az Add gomb segítségével, majd azt az új mezőt bárhová elmozgathatod. Beállíthatod, hogy milyen legyen ez a mező, egysoros szöveg, többsoros szöveg, checkbox, azaz pipadoboz vagy rádiógombok. A teljes felület tökéletesen magyar, úgyhogy semmi problémád nem lesz a kezelésével. A honlap kívülről pedig, tehát a látogatók irányából így néz ki. További ingyenes honlapkészítési és keresőoptimalizálási információkért látogass el a hungarianseo.com oldalra.